Julcsi, figyelj ide! Van kiest a számból. Bunkó vagyok, bunkónak születtem. Te is. Mi van? Julcsika. Jaj, de ügyes a kis tapsi füle. Jókor vezem a szívot. Én idén lelelelele. El vagyok itt magam. Hova siet? Megyünk haza, hát még Hát akkor olyan is van. fáradt vagyok, mint a dög. Mitől? Fél hétkor keltem. Mitől vagy fáradt, Béla? Itt nem fekhettél? Mikor feküdtem volna? Most, már ebéd után. Persze. Kimostam Julcsikának a kis ruháit. Figyelj, akkor a füligére szállja. A kis Jenő. Headbangolja. Tapsi füle. Ja. Így. Julcsika! Uh-huh. Julcsika! Hol van a szeme? Julcsi, hol van a szeme? Mutasd meg a szemét, hol van. Mutasd meg. Hol a szeme? Julcsi! Szép kis ruhád van, ugye? Ne lógd bele a képbe, anyu. Nem látok itt semmit a gyerekből. Az akkor nevet. Elektromos takaróhúzatja van, ami gyúlál. Anyu, Valamivel csak ki kell provokálni ezt a kifejezést. Hát igen, akkor örül az orrát megpuszilom. tudod mit kell veled csinálni?